a búvármalac. Ott a búvármalac! Ponty volt rajta. De elszakította ide. Elszakította a pontja Damilt. Halljátok ezt, gyerekek? Ott van a kis karasz a kutyádba. Biztos belerakta. Hideg a víz. Ez mit jelent? Jó? Kellemes? Kellemes? Elvitte a hal. Arra beanád meg. A kis vízimalac pedig utána úszott. Küldetés végén. Kiszáll.